Itt kezdődik az én történetem. Közel 10 éve foglalkozom harcművészettel. A karate növelte a fizikai teljesítményem, az állóképességem, a koncentrációm és az önfegyelmet. Megtanultam a fájdalom küszöböm kiszélesíteni. Sokszor feszegettem az emberi test határait. Törtem már kézzel cserepeket és deszkákat. Testem különböző területein törtünk tetőlecet és betonlapot. Ez az életem különböző területein adott kitartást és motivációt. Amikor párban dolgozunk, koncentrálnom kell az adott technikákra. Ilyenkor csak ezekre összpontosítok, és a hétköznapi problémákat az edzőtermen kívül hagyom. Ellenkező esetben, ha nem odafigyelek, én vagy a társam megsérülhet. A testem majdnem minden területére kaptam már ütést vagy rúgást. Nem egyszer voltam kiütve, és rengetegszer vertek rongyán. Több dolgot is tanulunk az életben, de véleményem szerint egy valamit kevesen tudnak. Hogy hogyan kell, ha kiütnek, a padlóról felállni. Ez pedig az élet velejárója. Ezt el szoktuk felejteni. A legtöbben azt hiszik, hogy minden élethelyzetben jól kell járniuk, és amikor megélnek egy látszólagos kudarcot, már is feladják. Amit megtanultam a karate által az, hogyan kell bármilyen élethelyzetből felállni, és az érzelmeim kezelni. Körülbelül 3-4 éve foglalkozom Prana Nadival. A Prana Nadi egy tibeti öngyógyító módszer, amely támogatja és segíti a gyógyulást fizikai és szellemi síkon. Harmonizálja a testet. A tudatban hoz létre változást, így segít egy adott probléma megoldásában. Mielőtt elkezdtem volna vele foglalkozni, szorongtam. 2011-ben meghívást kaptam, és mesterré avattak. Mesterszinten magas rezgésű energiát tudsz megmozgatni, amely támogatja a gyógyulás folyamatát. Saját szememmel láttam olyan betegeket meggyógyulni, akikről az orvosok lemondtak, és a nadi hatására felépültek. Az egyik évben, 2 hónapon belül 3-szor volt válficamom. Energia segítségével meggyógyultam. Srácok ugráltak kötéllel a vízbe, egy fára erősített kötéllel szerettem volna a vízbe ugrani, a kötél megdobott, körülbelül 6 méter magasból a partnak csapódtam, onnan pedig ájultan a vízbe estem és elsüllyedtem. Azok a srácok mentettek ki, akikkel lementem fürödni, ők mentettek ki, ők raktak rá a partra, és azonnal hívták a mentőket. Nekik köszönhetem, hogy élek, nekik köszönhetem, hogy nem bénultak le. Nagyon bátrak voltak, szakszerűen leraktak a partra és nem mozgattak. Későbbiekben a felhozatalomra, a tűzoltókra is szükség volt. Először, mikor magamhoz tértem, nem tudtam, hogy hol vagyok, nem tudtam, hogy mi történt, nem értettem ezt az egész helyzetet.
csak annyit, hogy fekszem egy parton. Körülbelül 10-15-ször kérdeztem meg a körülöttem lévő embereket, hogy mi történt. Nem fogtam fel, nem tudtam, azt, hogy hol vagyok. Láttam az emberek arcán a halálfélelmet, a kétségbeesést, és nem értettem, hogy mitől félnek, miért vannak ennyire kétségbeesve. Csak az iszonyatosan fájt a gerincem. És egy nagyon kicsit így megráztam magam, és fel szerettem volna ülni, és akkor mondták, hogy nem lehet, mert sérült a gerinced. És volt egy pillanat, amikor tudatosult bennem minden, tudtam, hogy kivel jöttem le, tudtam, hogy körülbelül honnan estem le, tudtam, hogy hol vagyok, tudtam, hogy mi történt. Akkor jöttem rá, hogy hatalmas bajban vagyok. Megmozgattam kezem, lábam, mindenképpen élni szerettem volna, mindenképpen járni szerettem volna. Megmutattam mindenkinek, hogy mozog a lábam. Nem érdekelt akkor, hogy hány műtétem lesz, nem érdekelt, hogy hány évig tart a felépülésem, csak az, hogy a kórházba kerüljek az orvosok kezébe, és stabilizálják az állapotom. Csak egy dolog érdekelt, hogy tudjak járni. Ez az egy. Szüleimnek azt mondták, hogy fel fogok épülni, de egy ilyen műtétnél bármi megtörténhet. Mikor megműtöttek, kiderült, hogy 5 csigolyám tört, ebből 2 összeroppant, sérült a tarkóm, sérült a hátamon nem volt bőr. Későbbiekben kiderült, hogy sérült a mellem is, nagy valószínűséggel az ütés hatására lett benne egy diónagyságú csomó. 4 órás műtétem lett, a sérült csigolyáimat fémlapokkal és csavarokkal rögzítették az alatta és felette levő csigolyákhoz, fúrták és kalapálták a gerincem. Most pedig egy 30 cm-es vágás van a hátamon. Az orvosoktól tudom, 1 mm-en múlt, hogy élek, és az is, hogy nem bénultam le. Nagyon profi munkát végeztek, nekik köszönhetem, hogy most élek és hogy egyben vagyok, tudok járni. Kezelt a nadismesterem, én is kezeltem magam minden nap Pránadival. A sikeres műtétnek, és hogy hittem magamban, ennek köszönhetem a gyógyulásomat. A kórházban minden nap a családom látott el és támogatott mindenben. Minden nap jöttek barátaim, ismerőseim és rokonok. Ez nagyon jól esett, mert éreztem, hogy mellettem vannak. Az ágyamban nem tudtam mozogni, abban is elszédültem, hogyha balra vagy jobbra fordultam. A szobát is csak addig láttam, amíg a látóterem engedte. Egyedül még egy csokit se tudtam elvenni, ahhoz is segítség kellett, szólnom kellett másnak. Volt egy időszak, amíg az eddigi életem filmre perget le előttem, és kívülállóként láttam benne saját magamat. Azokat az élethelyzeteket, azokat a problémákat, szituációkat, amikkel nem mertem szembenézni. Féltem tőle. Féltem kimutatni az érzéseimet, féltem kimutatni az érzelmeimet. Hagytam, hogy a környezetem befolyásoljon. Azon gondolkoztam, hogy miért nem álltam ki magamért, miért nem voltam bátrabb, miért nem tettem meg bizonyos dolgokat, miért nem mondtam ki az érzéseim, észrevettem az ok-okozati összefüggéseket. És azon gondolkozom, hogy minek idegeskedtem, minek görcsöltem ennyit, most meg ott vagyok kérdőjelbe, hogy valaha fogok tudni járni. Eldöntöttem, hogy videót fogok készíteni az állapotomról és a felépülésemnek a folyamatáról. Én úgy gondolom, amikor én ezt mondtam, mindenki hülyének nézett. Úgy voltak vele, hogy jó, csináljad, addig se erre koncentrálsz, és nem a balesetedre figyelsz. Már a kórházba eldöntöttem, hogy a következő hónapban nyelvvizsgázni fogok. Még fel se tudtam állni, nem is tudtam járni. Abba elszédültem, ha balra vagy jobbra fordultam. Láttam azokat a képsorokat, amiket megcsinálok a balesetem után. Éreztem minden egyes sejtembe, hogy szabad vagyok, egészséges vagyok, és éreztem, hogy olyan dolgokat csinálok, ami egy ilyen baleset után lehetetlen. 6. nap elkészült a speciális gerincrögzítőm, gyógytornász segítségével sikerült felállnom. 7. nap jött a gyógytornász, megtanította szüleimnek ketten, hogyan adják rám fekve a gerincrögzítőt. Akkor felálltunk és sétáltam a szobámba. Aznap megröntgeneztek, a röntgenfelvételeim jók lettek, tudtam sétálni, és az orvosom azt mondta, hogy mehetek haza. Még aznap hazavisz a mentőautó.
Azt mondták, hogy a lakásban sétáljak amennyit bírok, 1 hónap múlva pedig kontroll. Én ettől több információt nem kaptam, ezt is a szüleimtől hallottam. Otthon 3-4 napig az ágyban fürdettek és pelenkáztak. Az első itthon töltött éjszakámon elfogyott az összes pelenkám. Így szemetes zsákból és törlőkendőből csináltak nekem addig, amíg ki nem nyitott a gyógyszertár. Nem tudtam elfogadni ezt az állapotot és a kiszolgáltatottságot. Átvészelni ezt az időszakot a humorérzékem segített. Tudtam nevetni saját magamon, és nem vettem semmit se komolyan. Volt olyan orvos és szakember, aki azt mondta, hogy az első járások, meg ez az egész folyamat nagy fájdalommal fog járni. Ezeket a mondatokat elengedtem a fülem mellett. Elhatároztam, hogy le fogok sétálni az utcára 1 hónapon belül. Akkor is mindenki hülyének nézett, mert egyedül még a WC-re sem tudtam kimenni. Akkor is hittem magamban, amikor mások nem. Amíg otthon voltam, nem bírtam a bezártságot, az ágyhoz kötöttséget és a meleget. Panelban lakom a 4. emeleten. Nyár volt, 38 fok. 10 percenként változtak az érzelmeim. Egyszer nevettem, egyszer pedig torkomszakadtából ordítottam. Több alkalommal senki jelenlétét nem tűrtem meg magam mellett. Olyan gondolataim voltak, amik egészségesen eszembe se jutnának. Le akartam kaparni az ujjaimmal a tapétát, és be akartam törni az ablakokat. De a józan eszem azt mondta, hogy ezzel csak magamnak és a körülöttem levőknek ártok. Ez alatt az 1 hónap alatt külön tanárral folyamatosan készültem a nyelvvizsgára, aki házhoz jött hozzám. A csoda azután történt, amikor a legrosszabbul éreztem magam. Azt mondtam, mindegy, mit csinálok, ettől rosszabb már nem lehet. És görcsmentesen lazán álltam hozzá a dolgokhoz. Már nem érdekelt, mi történik, ki mit mond és mennyire néz hülyének. Nem volt veszíteni valóm. Ezután történt meg az, amire mások azt mondják, hogy lehetetlen. És újból megtörténtek a csodák. Az 5.-6. nap kiemeltem magam hídba, fájdalom nélkül, egyedül felvettem a fűzőt, majd elmentem zuhanyozni. A környezetem nem tudta felfogni, mi történik. A 7.-8. itthon töltött nap után Nadis mesteremmel fájdalom nélkül sétáltam le a 4. emeletről az utcára. Annyira boldog és izgatott voltam, hogy mezitláb sétáltam az utcán, nem érdekelt semmi. Minden nap jöttek hozzám barátaim, rokonok, ismerőseim és a barátnőm, amiért hálás vagyok nekik. Egy hónap után az első kontrollra a saját lábamon mentem vissza a kórházba, panaszmentesen, mosolyogva. Nem volt fájdalmam. Amikor azt mondta az orvosom, hogy elkezdhetek sétálni, akkor már 3-4 kilométereket sétáltam. Augusztus 4-én sikeresen nyelvvizsgáztam. 9 hónapig nem hajolhattam, emelhettem, és semmilyen mozgást nem végezhettem. Az orvosom is azt tanácsolta, hogy 9 hónapig más adja rám a cipőt. Mindenre fejlesztettem ki külön technikát, hogy önálló legyek, és ne terheljem a gerincem és a családomat. Szeptembertől folytattam az iskolát esti idegenvezetői szakon. Ez egy tudatos döntés volt, le akartam kötni magam, nem akartam otthon agyalni. Mivel nem nyávogtam, az embereknek, környezetemnek fel sem tűnt, nagyon sok embernek, hogy nekem milyen balesetem volt, vagy nekem milyen problémáim vannak. Azt se tudták, hogy én 4,5 hónapig nem buszozhatok, vagy például nem tudok hajolni. Ahhoz, hogy én az iskolában ülhessek a többiekkel, minden nap kezeltem magam Pránanadival, kezelt a Pránanadis mesterem. Naponta fekve, gerincrögzítő nélkül feküdtem 2 órát, és minden nap sétáltam és lépcsőztem 4-5 kilométert, hogy a kondícióm megtartsam. Nem tudtam végigülni az órának az időtartamát, ilyenkor, amikor elfáradtam, felálltam és sétáltam, pihenőket tartottam. Októberben megcsináltam az OKS vizsgát, utazásügyintéző lettem, és októbertől pedig mesterem masszíroz. Októberben ultrahangfelvétel készültem ellemről, vettek belőle szövetmintát, akkor problémáim voltak vele és fájt. Vártam az eredményre, kiderült, hogy egy jóindulatú csomó van benne. Azt mondták, ha további problémám van vele, sebésszel ki kell vetetni.
Na most ez a csomó pránadi hatására egy 2-3 hét alatt eltűnt, azóta pedig tünetmentes. Ha a balesetem után 3 hónapra én futottam volna, vagy kézenállásba mentem volna le a boltba, azt is természetesnek vették volna, mert nem értették, nem tudták, hogy mi történt, nem tudtak az előzményekről, nem értették ezt az egészet. Minden nap helyre kellett rakni az érzelmeim, voltam hipohonder, voltam depressziós. Ha beleéltem volna magam az akkori állapotomba, már szerintem a pszichiátrián lennék. Meg kellett tanulnom elfogadni, hogyha kérek, akkor vagy kapok, vagy nem. Sem család, sem barátok nincsenek felkészülve egy ilyen balesetre. Mindenki másképp éli meg. Valaki jól, valaki pedig kevésbé jól. Az egyik legfőbb tanulság, hogy megtanultam ezt tolerálni. Volt, aki jobban ki volt bukva, mint én, és én vigasztaltam őt, hogy mi lesz velem. Az addigi baráti köröm nagy része cserélődött. Voltak olyan barátok, akik nem akarták tudomásul venni, hogy nekem ilyen problémáim vannak, és amikor segíteni kellett, akkor nem voltak ott. Nagyon sokszor voltam egyedül, ettől az elején nagyon meg is ijedtem, mert nagyon sok ember lepergett és lecserélődött. Amikor könnyíteni szerettem volna a lelkemen, és beszélni a problémáimról, volt, aki annyira kibukott tőle, hogy utána nem beszélt velem, nem tudta feldolgozni, és nem tudta hova tenni azokat a problémákat, amiket mondok neki. Decembertől kezdetben karkörzéssel, és utána kis súlyzókkal elkezdtem fejleszteni az izomzatom. Kezdetben a karkörzésben is elfáradtam. Februártól már időnként nem hordtam itthon a gerincrögzítőt. Fokozatosan hozzászoktattam a szervezetem, izomzatom és a tudatom. Elég egyet hibázni, és egy életre elintézem magam. Amit csináltam, minden tudatos volt. Saját tudásom és mesterem segítségével állítottam össze. Négy és fél hónap után, amikor először buszra szálltam, remegett a lábam. Mindig a legelső ülésre ültem, és csak akkor szálltam fel, amikor láttam, hogy van hely. Utazás közben mindig mozgattam a lábfejem, hogy biztos, ami biztos, mozog-e még. Most már nevetek ezeken, de akkor nem volt vicces. Amikor tömeg volt a buszon, nem mertem leszállni, ilyenkor mentem tovább, amíg úgy nem éreztem, hogy a leszállásom biztonságos. A buszon és az utcán nem látták az emberek a gerincrögzítőt. Csak azt látták, hogy szép a tartásom, viszont felvenni valamit a földről úgy tudtam, hogy a sarkamra ültem, hogy közben egyenes maradjon a gerincem. A másik pofon az volt, hogy 9 hónapig a szüleim segítségén kívül semmiféle anyagi és más jellegű támogatásban nem részesültem. Sokan azt kérdezték, hogy mit mondtak az orvosok, miket lehetne már csinálni, mit csinálhatok, hogy csinálhatok, hányszor voltam vizsgálaton, milyen eredmények vannak. 3-szor volt vizsgálatom, 3-szor volt kontrollom összesen. Egyszer júliusban, októberben és március végén. Ez alatt, amíg 3-szor voltam, ugye elkészültek a röntgenfelvételek, a vizsgálatok elkészültek, és az orvosommal tudtam beszélgetni, mind a 3-szor egy olyan 10-15 percet. Ő mindig azt mondta, amit neki az orvosi protokoll engedett. Nagyon sok beteg volt ezen kívül, volt, akik kint vártak. Ő innen már valamikor ment a műtőbe, nem volt idő hosszantartó beszélgetésekre. Hogyha nem foglalkozom harcművészettel, nem foglalkozom pránadival, még elképzelhető, hogy még a mai napig a szobába fekszek, nem fejlesztek ki külön technikákat, hogy a cipőmet hogy vegyem fel, semmire. Szerintem mai napig ott feküdnék az ágyamban. Nagy segítség volt beszélni olyan emberekkel, akiknek volt hasonló balesetük, vagy egy nagyon nagy betegségből épültek fel. Ők motiváltak, segítettek. Jól esett, hogy velük meg tudtam beszélni bizonyos dolgokat, és hogy felkészítettek arra, hogy mire számíthatok a közeljövőben. Március végén letelt a 9 hónap, visszamentem kontrollra. A fémlapom becsontosodott, a röntgenfelvételém jók lettek, meggyógyultam. Az orvosom azt mondta,
hogy most már hajolhatok. Azt mondta, hogy 2 hónapig hordjam még a gerincrögzítőt, utána pedig kezdjek fokozatosan visszaszokni nélküle. Azt mondta, hogy ha hosszabb útra megyek, akkor még egy olyan 2 évig hordjam magammal, mert egy ilyen baleset után az emberekben benne van a félelem, és még szokták hordani. Április közepén leraktam a gerincrögzítőm, azóta nem hordom. Erre rengeteget készültem, mind mentálisan, mind fizikailag. De azzal, hogy leraktam a gerincrögzítőm, még a történetemnek nincs vége, mert újból kellett építeni az izomzatomat, vissza kellett szokni nélküle. 9 hónapot voltam otthon, nem hajolhattam, semmilyen mozgást nem végeztem. Vissza kellett szoknom a régi közegbe, az emberek közé, meg kellett szoknom, hogy már nem hordom a gerincrögzítőt. Először nagyon féltem ettől, nagyon fura volt, dolgozni szerettem volna, és akkor jött a nyár, utána pedig nyaralni. Nem tudtam, hogy kezdjek neki ennek az egésznek. Nekem csak annyit mondtak, hogy úszás és séta. A karatét pedig felejtsem el. Gerinckímélő életmód egy életre, és 5 kg-nál ne nagyon emeljek többet. Az volt belém programozva, hogy nem hajolhatok. Elfelejtettem még azt is, hogyan kell hajolni. Apának dobtam le egy rongyot, hogy vegye fel, és mutassa meg, hogyan kell. Áprilisban megcsináltam a második nyelvvizsgám. Elkezdtem úszni-járni és visszaépíteni az izomzatom. Ebben a hónapban már én tartottam a karateedzés elejét fűző nélkül. A sporttársaknak fel sem tűnt, hogy nekem bármi problémám van. Az egyik edzőtársam megkérdezte, hogy miért nem állok be vele párban edzeni. Májusban befejeztem az iskolát. A gondolatnak a teremtő ereje csak úgy működhet, hogyha cselekszel is. Ha az egyik hiányzik, ha csak cselekszel, ha csak hiszel magadban, akkor nem működik. Ha mindkettőt használod, akkor igen, annak meg lesz az eredménye. Minden, amit ezen a földön látsz, először egy gondolat volt, és úgy jelent meg utána a valóságban. A tudatalattinknak olyan elképesztő ereje van, egy embernek a tudatalattia akár egy makropolisz nagyságú város éves áramellátását is el tudná látni. Májustól augusztusig összeraktam egy edzéstervet, és olyan technikákat próbáltam ki, ami nem terheli a gerincem. Megfigyeltem, mit reagál a testem, ha fájdalmat éreztem, abba hagytam, és utána több napot pihentem. Szerettem az utcán, játszótereken edzeni a saját testsúlyommal. Ezekben az a legjobb, hogy a szabadban vagyok, és ingyen van. ...2013. szeptemberében azt mondtam, hogy ezt az egészet nem csinálom tovább, nem építem vissza az izomzatom, nem fogok videót se készíteni. Nem jártál iskolába? Nem volt munkám, nem jártam iskolába, nem volt pénzem. Elromlott a monitorom, még számítógépezni sem tudtam, nem volt videókamerám. Amikor kölcsön kértem, volt, amikor nem kaptam, vagy csak 1-2 napra adták kölcsön. Akkor azt mondtam, hogy ez az egész nem érdekel, nem csinálok semmit. Csak feküdtem és néztem a plafont.
Akkor olyan emberekkel ültem le beszélgetni, akiknek fontos számomra a véleménye. Egytől egyig mind azt mondták, hogy most adott fel a vége előtt, amiben ennyi energiát és munkát belefektettél. Miért adott fel? Megmondom őszintén, hogy megkönnyebbültem, mert tudtam, hogy ez is egy olyan időszak, ami múlandó, el fog múlni. Nem voltam jól akkor se lelkileg, aggódtam, hogy mi lesz velem a jövőben, félelmeim voltak. Felvettem a kesztyűt, és elengedtem a félelmeim. A felépülésem minden szakaszában voltak fizikai nehézségek is. A fémlapom miatt nem tudtam deréktől feljebb rúgni, és hasító fájdalmat éreztem. Az izmok és inak még nem álltak vissza a helyükre. Mészáros Dávid fekvenyomó világbajnok barátom segítségét kértem, hogy mutasson olyan technikákat és edzéstervet, ami szakszerű számomra. A bennem levő fémlap miatt vannak határaim, amikre mindig figyelek. Nem célom egyik sportban és harcművészetben sem kárt tenni magamban. Mindig olyan mozgást végzek, ami számomra megfelelő és nem terhel. Semmi probléma, amikor kudarcér vagy a padlóra kerülsz. Nem vagy egyedül. Mindenkinek vannak problémái és éri kudarc. Ismerd fel, hogy problémád van, engedd el és állj fel. Ha egyedül nem megy, kérj segítséget. Sosincs késő felállni. Állj fel és lépj tovább. Tudod, az én szüleimnek a karate és a Prana Nadi nem mindig tetszett. Főleg mikor hazamentem úgy, hogy rongyá vertek. Anyukám le akart beszélni róla, mert féltett. Apukám kinevetett, mikor Prana Nadiztam, hogy mi ez és mit varázsolok. De ez engem nem érdekelt. Ha rájuk hallgatok és ezeket nem csinálom, akkor most nem élek. Apukám szemtanúja volt a felépülésemnek, és végig kísérte. Azóta már ő is Prana Nadizik, és a családom is próbál tudatosan élni. Fél évig erősítettem az izmaim, lazítottam és nyújtottam, a félelmet pedig elengedtem. Ezután rúgtam fájdalom nélkül fejmagasságba. Higgy magadban, merj álmodni, és tegyél érte. Senki nem tudja eldönteni és megmondani helyetted, hogy mit szeretnél, csak te saját magad. Te vagy felelős az életedért. Én meg tudtam tenni. Te is képes vagy rá. Ezt az időszakot lezártam. Felismertem és megoldottam azokat a problémákat, amiket addig az ágy alá söpörtem. Nem mertem velük szembenézni, és vártam, hogy valaki megoldja helyettem azokat. A mai napig próbálom megoldani ezeket a feladatokat. Nem másra mutogatok. Az én életemért én vagyok a felelős. A krízis helyzetek és a szörnyűségek mellett, amiket megéltem, azt mondhatom, hogy jó dolog, ami történt velem, mert megváltoztatta az értékrendem és a szemléletmódom. Szerencsésnek tartom magam, mert élek és egészséges vagyok. Most dolgozni akarok, mert szükségem van a pénzre. Szeretném ellátni magam, és önálló életet szeretnék. Azóta is folyamatosan képzem magam Prana Nadiban és harcművészetben. A jövőben is szeretnék segíteni az embereknek. Szeretném megköszönni azoknak a srácoknak, akik megmentettek és leraktak a partra, és azonnal hívták a mentőket. A mentősöknek, a tűzoltóknak, az orvosoknak a profi munkát, a családomnak, a barátaimnak, az ismerősémnek, a Prana Nadi mesteremnek, és mindenkinek, aki hozzájárult egy jó szóval vagy egy mosollyal. Nélkületek nem sikerülhetett volna. Köszönöm szépen. Köszönöm, hogy egészséges vagyok, és köszönöm, hogy élek.
Ha ezzel a filmmel olyat adtam, ami motivált és pozitív számodra, vagy kizökkentettelek egy negatív állapotból, már megérte, hogy elkészítettem, és még boldogabb vagyok.